Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. 2016 óta foglalkozok tantra és jóni masszázsal, és most már jóval több mint 500 vendég járt nálam, illetve 500-nál több masszázson vagyok túl. Ez alapján elég sok nőnél láttam mellplasztikát. Érintettem a melleket, tapintásra, kinézetre is láttam őket, és nagyon sokféle dolgot tapasztaltam ezzel kapcsolatban. Némelyikük furcsán volt, elég érdekesen, nem túl szépen volt kialakítva, látszottak a hegek, főleg amikor a bimbaudvart a plastikai sebész körbevágja, az ilyen forradásos, kicsit eltorzult mellbimbót eredményez, illetve vagy nagyon kerek alakú az a mellbimbó, és majdnem olyan, mint hogyha egy körzővel körbe lenne rajzolva. Azon kívül ugye a fölvarrott melleknél a varrok, a különböző varrások, varratok, hegek jól látszanak. Viszont vannak olyan mellek, implantátumosak is, nem implantátumosak is, ahol igazából nem annyira feltűnőek ezek a hegek, nem annyira feltűnőek a forradások, szépen begyógyultak és alig látszanak. Ezzel kapcsolatban az egyik legérdekesebb esetet azt szeretném neked elmesélni. Nagyon furcsa dolog történt, és hogy pontosan hogyan zajlott ez a dolog, azt a videó végén a történet folytatásában szeretném neked elmesélni, ha megengeded. Annyit mindenképp szeretnék elmondani erről a videóról, hogy akkora anyag ez a mellplasztika, jóniplasztika, más egyéb testrész plasztika, varrás, feltöltés, hogy nem fér bele minden ebbe a videóba. Ezért nagyon erőteljesen javaslom, hogy a részletek miatt, a sok érdekesség miatt, a sok-sok-sok információ miatt a cikket is olvasd el. A cikknek a linkjét megtalálod a videó alatt a leírásban. Most pedig nézzük meg együtt a videót, az elméleti tartalmát, és utána majd folytatom a történettel, amit elkezdtem. Gyere és tarts velem, köszönöm, gyere! Az önelfogadás talán a legnehezebb és legnagyobb kihívást jelentő dolog, amellyel valaha is szembenéztek. Nem csak az nehéz, hogy elfogadással tekintsetek magatokra, hanem az is, hogy elfogadjátok, hogy minden, ami kívülről érkezik, másoktól, a külvilágtól, az egyszerűen azt tükrözi, hogyan éreztek önmagatokkal szemben. Ha nem szeretitek és fogadjátok el azt, akik vagytok, akkor ez fog visszatérni másokon keresztül is, akikkel kapcsolatba kerültök, és még jobban megerősíti önmagatok el nem fogadását. Adamus Saint-Germain, az új energia mesterei. Mielőtt belekezdenék, előtte szeretném jelezni, nem akarlak semmiről meggyőzni, és nem akarlak semmiről lebeszélni. Csak annyit szeretnék, hogy több információ és tudás birtokába kerülj ahhoz, hogy önszeretetben hozd meg egy felelős döntést, mely az életed végéig kihat a mindennapjaidra. Valójában életed minden percére, a kiteljesedésedre lesz befolyással. Bízom benne, hogy figyelmet fordítasz mindarra, amit most át szeretnék adni, és meg tudlak erősíteni abban, ami felé elindultál. Tudás nélkül nincs tudatosság. A tudás relatív fogalom, de mondjuk, hogy minél szélesebb, mélyebb és szerteágazóbb, annál nagyobb tudatosságról beszélhetünk. Ám van egy mélyebb tudatosság is, mely a lélekből jön,
mely összekapcsol isteni lényünkkel. A jó irányok, a jó választások innen a mélyről jönnek. Komoly dolgokat csak innen a szívből lehet elindítani. Amikor pedig a tudatosság az önismerettel találkozik, és az önszeretet által a határait határozottá válnak, megjelenhet az önazonosság, az önazonossá válás, ami elengedhetetlen a felelősség felvállalásához. És ez a felelősség lesz aztán az, ami valódi döntésekhez vezet téged. Addig viszont tudattalan sodródást tapasztalhatsz csak, amikor mindenféle ember mindenféle dologra vesz rá, vagy terel abba az irányba, amiről aztán kiderül, hogy talán mégsem azt kellett volna vállalni. Ez nem jelenti azt, hogy bármikor rossz döntést hoznál, vagy tévednél, mert valójában ezek a döntések és választások vezetnek téged az életed és sorsod útján. És sosem mondd azt, hogy mi lett volna, ha, mert ez nem létezik. Ez volt és ez lett. Pont. ...2016 óta sok nő járt nálam, akiknél leginkább a mellek plasztikai műtéti beavatkozásáról vannak kézzelfogható és vizuális tapasztalataim. Ítélkezés nélkül fogadtam mindenkit, és nem az én feladatom eldönteni, hogy ki mit csináljon, vagy mit ne csináljon a testével. A lényeg, hogy 10-20-50 év múltán is legyen elégedett önmagával az, aki a beavatkozás mellett döntött, és legyen erős benne az önszeretetét támogató folyamat az élete végéig. Láttam szinte észrevehetetlen implantátumokat. Láttam szépen kialakított melleket, de láttam heges, széttrancsírozott, örökre tönkretett, mondhatni szétkaszabolt és szétbarmolt melleket is. A történetek hallgatása során a műtét utáni lábadozást szörnyűnek, fájdalmasnak, az eredményhez képest túlzottan sok lemondással járó folyamatnak láttam és látom. A legtöbb nőnél nem volt igazán fontos és indokolt ez a műtét. Inkább azért vállalta a legtöbbjük, mert nem volt elégedett a testével, miközben lehetett volna mégis az. Mégis esztétikus és szép volt a teste, és a melle a műtét előtt is. Vagy nem volt elég kihívó, nem volt elég feltűnő, szemet kiszúró a mérete? Talán egy-egy férfi is ide vetődik, hogy elolvassa a cikket. Nekik jegyezném meg, hogy a nők 99%-a nem a férfiak miatt vállalja a mell nagyobbítását, hanem társadalmi hierarchiában egy kedvező pozíció elérése miatt. És vannak ugye az orosz oligarcha típusú pszichopata férfiak, akik az aktuális játékszerüknek megcsináltatják ezt az átformálást, mert hogy az előző 25-nél is meg lett csináltatva. Talán nem is szükséges ez. Ahogyan egyre bölcsebb leszel, egyre spirituálisabb leszel, úgy érzékeled a valóságodat egyre inkább másképpen. Kezdetben szemet akarsz szúrni a konkurenciánál, hogy a többi nő irigy és féltékeny legyen rád. A férfiak megbámulják a méretes kebleidet, fütyüljenek, beszóljanak, hogy ezzel adjanak neked önbizalmat. Ezek az egónak kellenek. A lélek csendes, a szívben csak szeretet van, nem viszket semmi senkinek. A feltűnés nem pálya. És a viszketésből a békés szeretetbe áramlunk, amíg egyre bölcsebbé válunk. Ha csak akkora a melled, mint egy férfinak, ha az egyik mellett kétszer-háromszor akkora, mint a másik, ha lóg két bőrcafot a mellkasodon, két bimbóval, költöködig érve, ha leforráztad, vagy megsérült a csodás melled, akkor természetesen műtesd meg. Vállald a testi és lelki fájdalmakat, a szenvedést, a gyötrődést. Hozz áldozatot a szépségedért. Olvasd végig ezt a cikket, vagy hallgassd végig ezt a videót, olvasd végig még 10-20 cikket, és nézd meg számtalan videót. Hallgass meg más nőket, olyanokat, akik 5-10-20 éve estek át ezen a beavatkozáson. És kérlek, csak ezek után dönts. A mellplasztika, más néven mammoplasztika, a plasztikai sebészet egyik legnépszerűbb területe, amely a nők melleinek formáját, méretét és kinézetét hivatott javítani. Számosokból végezhető el, beleértve az esztétikai aggályokat,
a szülés utáni változásokat, a mellrák utáni rekonstrukciót vagy az asszimetriát. Ez egy összetett és sokoldalú műtéti eljárás, amelyet leggyakrabban a mell formájának, méretének vagy pozíciójának megváltoztatása érdekében végeznek. A leggyakoribb beavatkozások közé tartozik a mellnagyobbítás, a mellkisebbítés és a mellfelvarrás. A mellnagyobbítás során implantátumokat helyeznek be, hogy növeljék a mellek térfogatát és javítsák az alakját. Ez az eljárás különösen népszerű azok körében, akik elégedetlenek mellük természetes méretével vagy formájával. A mellkisebbítés célja a túl nagy mellek méretének csökkentése, amely gyakran fizikai és pszichológiai kényelmetlenséget okoz. Ez az eljárás nem csak esztétikai okokból fontos, hanem javítja a testtartást, csökkenti a hát és nyaki fájdalmat, valamint növeli az általános életminőséget. A mellfelvarrás, más néven mastopixia, a lógó mellek megemelését és feszesítését szolgálja, gyakran a szövetek újraformálásával és az implantátumok használatával kombinálva. Minden mellplasztikai eljárás egyedi és személyre szabott, figyelembe véve a páciens testalkatát, céljait és elvárásait. A mellplasztika nem csupán a külső megjelenés javításáról szól, a nők önbizalmát és életminőségét is jelentősen befolyásolhatja. A mellnagyobbítás az egyik leggyakrabban végzett plasztikai beavatkozás, amely során szilikon vagy sóoldattal töltött implantátumokat helyeznek a mellekbe, hogy növeljék azok méretét és javítsák formájukat. Ez az eljárás különösen népszerű azok körében, akik természetes melleik méretével elégedetlenek, vagy akik terhesség, szoptatás vagy súlyvesztés után szeretnék visszanyerni melleik korábbi teltségét. Az implantátumok különböző méretűek, formájúak és textúrájúak lehetnek, így lehetőség van a teljesen egyéni igények kielégítésére. A mellnagyobbítást számos okból kérhetik a nők, beleértve azokat, akik kisebbnek érzik a melleiket, mint szeretnék. Önbizalomhiányban szenvednek a mellméretük miatt. Szülés vagy fogyás után megváltozott a mellük formája. Mellrák miatt mellműtéten estek át. A mellnagyobbítás általában altatásban történik, és a műtéti idő a beavatkozás típusától és mértékétől függően 1-3 órát is igényelhet. A felépülési idő általában néhány nap, de a teljes gyógyulás akár 6 hétig is tarthat. A mellméret asszimetriája gyakori probléma, amelyet a mellplasztikával korrigálni lehet. A beavatkozás során a kisebb mell méretét növelik, implantátum beültetésével, vagy a nagyobb mell méretét csökkentik. Bizonyos esetekben mindkét mellen végeznek beavatkozást a szimmetria eléréséhez. A mellméret asszimetriájának számos oka lehet, beleértve genetikai tényezők, hormonális változások, szülés vagy szoptatás, mellsérülése, mellrák. A mellméret asszimetriája önbizalomhiányhoz és pszichoszociális problémákhoz vezethet. A mellplasztika segíthet a szimmetria helyreállításában és az önbizalom növelésében. Bizonyos balesetek vagy betegségek, mint például a mellrák vagy a forrázás, égés a mellek jelentős deformálódásához vezethet. Az emlőrekonstrukció különösen fontos azoknak a nőknek, akik masztektómián, azaz az emlő eltávolításán estek át. A mellrekonstrukció során a plasztikai sebész a páciens saját szöveteit vagy implantátumokat használja a mellek újjáépítéséhez. A beavatkozás mértéke a mell sérülésének mértékétől függ. A mellrekonstrukció hosszú távú elkötelezettséget igényel, és a műtétek száma a kívánt eredmény elérésétől függően változhat. A felépülési idő általában hosszabb, mint a kozmetikai mellplasztikák esetében, és pszichológiai támogatásra is szükség lehet a műtét utáni lelki nehézségek kezeléséhez.
A mellimplantátumok története az 1960-as évek elején kezdődött, amikor dr. Thomas Cronin és dr. Frank Gero kifejlesztették az első szilikonimplantátumokat. Az első sikeres és mellnagyobbító műtétet 1962-ben végezték el Houstonban, és ezzel forradalmasították a plasztikai sebészetet. Az eredeti szilikonimplantátumok még kezdetlegesek voltak a mai technológiákhoz képest, de már akkor is nagy lépést jelentettek a mellplasztika fejlődésében. Az 1970-es és 1980-as évek során az implantátumok anyaga és formája fokozatosan fejlődött. Az első generációs szilikonimplantátumok puha és természetes érzetet biztosítottak, de a szilikon szivárgás kockázata miatt sok kritika érte őket. Az 1990-es évek elején az amerikai élelmiszer és gyógyszerügyi hatóság ideiglenesen betiltotta a szilikonimplantátumokat, kivéve a rekonstrukciós célú használatot. Ez az időszak az implantátumok biztonságának és hatékonyságának átfogó vizsgálatára adott lehetőséget. A következő évtizedekben az implantátumok technológiája jelentősen fejlődött. Megjelentek a kohézív, géllel töltött szilikonimplantátumok, amelyek kevésbé hajlamosak a szivárgásra és természetesebb érzetet biztosítanak. Ezzel párhuzamosan javultak a sóoldattal töltött implantátumok is, amelyek biztonságosabb alternatívát kínáltak a szilikon mellett. A modern implantátumok különböző formákban és méretekben érhetők el, lehetővé téve a testalkathoz legjobban illeszkedő választást. A kockázatok alakulása szintén jelentős változásokon ment keresztül. Míg az első generációs implantátumok esetében gyakoriak voltak a szivárgások és a kapszuláris kontraktúra, a szövet hegesedése az implantátum körül, a mai modern technológiák és sebészeti technikák jelentősen csökkentették ezeket a kockázatokat, az implantátumok élettartama meghosszabbodott. Mindettől függetlenül a mellplasztika, mint minden műtéti beavatkozás, kockázatokkal jár. A leggyakoribb kockázatok közé tartoznak a fertőzések, a hematómák, a fájdalom és a hegesedés. Súlyosabb esetekben implantátumrepedés, implantátumvándorlás és idegkárosodás is előfordulhat. Bizonyos tanulmányok összefüggésbe hozták a szilikonimplantátumokat a mellrák, az autoimmunbetegségek és a krónikus fájdalom kialakulásával. A mellplasztika lehetséges szövődményei a következők. Fertőzés. A fertőzés a műtéti terület gyulladása, amely baktériumok bejutása miatt alakul ki. A fertőzés tünetei közé tartozhat a láz, a hidegrázás, a fájdalom, a duzzanat és a vörösség. Hematóma, véraláfutás. A hematóma véraláfutás a műtéti területen, amely a vérerek megsérülése miatt alakul ki. A hematóma általában magától felszívódik, de súlyosabb esetekben sebészi eltávolításra lehet szükség. Fájdalom. A fájdalom a mellplasztika utáni gyakori panasz. A fájdalom mértéke egyénenként változik, és általában fájdalomcsillapítókkal kezelhető. Hegesedés. Minden műtéti beavatkozás heget hagy maga után. A hegek általában halványulnak az idő múlásával, de soha nem tűnnek el teljesen. Implantátumrepedés. Az implantátumrepedés ritka, de súlyos szövődmény, amely implantátumcsere műtétet igényel. Implantátumvándorlás. Az implantátumvándorlás akkor fordul elő, amikor az implantátum elmozdul az eredeti helyéről. Ez a szövődmény újabb műtétet igényel az implantátum rögzítéséhez. Idegkárosodás. Az idegkárosodás ritka, de súlyos szövődmény, amely zsibbadást, bizsergést vagy fájdalmat okozhat a mellbimbóban vagy a mellbimbó körül. A sikeres műtétek után is előfordulhat hegesedés, amely jelentős hatással lehet az eredmény esztétikájára. A
hegesedés természetes folyamat, amely során a bőr és a szövetek gyógyulnak, és új kötőszövet képződik a sérült területeken. Azonban a plasztikai sebészetben különös figyelmet fordítanak arra, hogy minimalizálják a hegesedést és elősegítsék a bőr regenerációját. A hegesedés mértéke és megjelenése számos tényezőtől függ, beleértve a páciens bőrtípusát, a műtét típusát és a sebgyógyulási képességeket. A műtéti technikák fejlődése lehetővé tette a kisebb, kevésbé észrevehető metszések alkalmazását, amelyek csökkentik a hegek méretét és láthatóságát. A sebészek gyakran rejtett helyeken, például a mell alatt vagy a hónajban végeznek metszéseket, hogy a hegek kevésbé legyenek feltűnőek. A hegek általában vörösek, duzzadtak és érzékenyek a gyógyulás korai szakaszában. Az idő múlásával a hegesedés fokozatosan halványul, és a hegek általában 6-12 hónapon belül elérik végleges kinézetüket. Bizonyos esetekben a hegek keloidokká alakulhatnak, amely vastag, kiemelkedő hegek, amelyek viszkethetnek és fájhatnak. A keloidok kezelése nehéz lehet, és gyakran visszatérnek a kezelés után. A műtét utáni időszakban a megfelelő sebkezelés kulcsfontosságú a hegek minimalizálása és a bőr regenerációjának elősegítése érdekében. A pácienseknek gondosan követniük kell az orvos utasításait a seb tisztán tartására, a varratok eltávolítására és a speciális sebkezelő krémek alkalmazására vonatkozóan. A szilikon alapú gélek és tapaszok különösen hatékonyak a hegesedés csökkentésében, mivel hidratálják a bőrt és csökkentik a heg kialakulásának kockázatát. Így az idő múlásával a hegek halványulnak és kevésbé lesznek feltűnőek. Az egészséges táplálkozás, a megfelelő hidratálás és a dohányzás elkerülése szintén hozzájárulnak a bőr gyorsabb és hatékonyabb gyógyulásához. A modern plasztikai sebészetben egyre több figyelmet fordítanak a minimálisan invazív eljárásokra. A lézeres bőrmegújítás és a mikrodermabrázió hatékonyan javítják a bőr textúráját és minimalizálják a hegeket. Emellett az őssejtterápia és a PRP vérlemezkékben gazdag plazma kezelés is ígéretes lehetőségeket kínálnak a bőr regenerációjának fokozására. A női intimplasztika, más néven intim rejuvenescencia, a nemi szervek esztétikai korrekciójával foglalkozik. Ezen belül a kisajkak plasztikája, a labiaplasztika egyre népszerűbb esztétikai beavatkozás, amely a női intim tájék megjelenésének és funkcionalitásának javítását célozza. Ez az eljárás azoknak a nőknek nyújt segítséget, akik úgy látják, hogy nekik túlzott kisajkaik vannak. Asszimetria esetén ez objektív tény, ami kényelmetlenséget, fájdalmat vagy önbizalomhiányt okoz náluk. A labiaplasztika iránti igény az elmúlt években jelentősen megnőtt. Sok nő számára ez a műtét nem csupán esztétikai kérdés, hanem életminőséget javító beavatkozás is. A beavatkozás előtt részletes konzultációra van szükség. Fontos, hogy a páciens reális elvárásokkal vágjon bele a műtétbe, és tisztában legyen a kockázatokkal és a felépülési folyamattal. A műtét általában helyi érzéstelenítésben vagy enyhe szedációval történik, és általában 1-2 órát vesz igénybe. A labiaplasztika során a sebész precíz technikákkal távolítja el a felesleges szöveteket, ügyelve arra, hogy minimalizálja a hegesedést és a szövődmények kockázatát. A felépülési időszakban fontos a megfelelő higiénia és a sebkezelés. Az orvos által előírt antibiotikumok és fájdalomcsillapítók szedése segíthet a fertőzések megelőzésében és a fájdalom enyhítésében. A legtöbb páciens néhány héten belül visszatérhet a normál életviteléhez, de a teljes gyógyulás és a végleges eredmények elérése több hónapot is igénybe vehet. A kisajkak plasztikájának legfőbb okai. Esztétikai okok. Számos nő elégedetlen a kisajkak méretével, formájával vagy szimmetriájával.
A kisajkak plasztikája segíthet a kívánt esztétikai megjelenés elérésében, és növelheti az önbizalmat. Funkcionális okok. A megnagyobbodott vagy aszimmetrikus kisajkak kellemetlenséget okozhatnak szexuális együttlét során, sportoláskor vagy szűk ruházat viselésekor. A kisajkak plasztikája javíthatja a komfortérzetet és a funkcionalitást. Szülés utáni változások. A szülés megváltoztathatja a kisajkak formáját és méretét. A kisajkak plasztikája segíthet a szülés utáni változások korrigálásában és a testkép javításában. A kisajkak plasztikájának típusai. Kisajak kisebbítés. A kisajak kisebbítés során a felesleges bőrt eltávolítják a kisajkakról, hogy azok kisebb méretűek és szimmetrikusabbak legyenek. Kisajak nagyobbítás. A kisajak nagyobbítás során zsírinjekciót vagy implantátumot alkalmaznak a kisajkak feltöltésére és a kívánt volumen elérésére. Kisajak formázás. A kisajak formázás során a kisajkak formáját korrigálják a kívánt esztétikai megjelenés eléréséhez. Az esztétikai és rekonstrukciós plasztikai műtétek beleértve a kisajkak plasztikáját is precizitást és szakértelmet igényelnek. Az orvosi műhibák különösen az intim területeken súlyos következményekkel járhatnak. A csikló, amely rendkívül érzékeny és fontos szerepet játszik a női szexuális élvezetben, különösen odafigyelést igényel a sebészek részéről. A csikló sérülése nem csak fájdalmat és kellemetlenséget okozhat, hanem tartós szexuális diszfunkcióhoz és pszichológiai traumához is vezethet. A csikló sérülése többféle módon is bekövetkezhet a plasztikai műtétek során. Az egyik leggyakoribb probléma a nem megfelelő műtéti technika alkalmazása, amely a csikló idegeinek sérülését eredményezhet. A túlzott mértékű szövet eltávolítás vagy a rosszul elhelyezett metszések szintén növelhetik a csikló sérülésének kockázatát. Ezen kívül a fertőzések, hematómák és gyulladások is hozzájárulhatnak a komplikációk kialakulásához. A csikló sérülésének típusai. Vágások és metszések. A plasztikai sebész hibája során a csiklót véletlenül bemetszheti, vagy megvághatja, ami fájdalmat, vérzést és hegesedést okozhat. Idegkárosodás. A csiklóban futó idegek sérülése zsibbadást, bizsergést, fájdalmat és szexuális diszfunkciót okozhat. Eltávolítás. Ritka esetekben a csiklót véletlenül eltávolíthatják a beavatkozás során. Az orvosi műhibák jelei. Fokozott fájdalom és duzzanat. A műtét utáni normális fájdalom és duzzanat néhány napon belül enyhülni kell. Ha a fájdalom és a duzzanat súlyos vagy nem javul 2-3 napon belül, az orvosi műhiba jele lehet. Vérzés. A műtét utáni enyhe vérzés normális. Ha azonban a vérzés súlyos vagy nem áll el magától, az orvosi műhiba jele lehet. Fertőzés. A fertőzés jelei közé tartoznak a láz, a hidegrázás, a szaktalan váladék a műtéti területről, a bőrpír és a fájdalom. Zsibbadás és bizsergés. A csiklóban futó idegek sérülése zsibbadást és bizsergést okozhat. Szexuális diszfunkció. A csiklóban futó idegek sérülése szexuális diszfunkciót okozhat, beleértve a fájdalmas szexuális együttlétet, az orgazmus elérésének nehézségét és a libidó csökkenését. A csikló sérülésének megelőzése érdekében elengedhetetlen, hogy a páciens gondosan válassza ki a plasztikai sebészt. A szakértő sebész rendelkezik a szükséges tapasztalattal és ismeretekkel az ilyen finom műtéti beavatkozások elvégzéséhez. Az orvosi műhibák, különösen az olyan érzékeny területeken, mint a csikló, hangsúlyozzák a plasztikai sebészetben a szaktudás és az etikai felelősség fontosságát. A páciensek számára alapvető fontosságú, hogy tájékozottan és felelősségteljesen válasszák ki orvosukat,
és hogy a sebészek a legmagasabb szakmai színvonalat képviseljék minden beavatkozás során. Számomra annál tetszetősebb, annál szebb, annál nőiesebb a Jóni, minél nagyobbak a kis ajkak. A kiteljesedett, a nagy ajkak közül kilátszó, kilépő kis ajkak egyenesen elbűvölnek. Persze megértem azokat is, akik a gyermeki, apró kis ajkakat részesítik előnyben, de én így vagyok vele. A pigmentált Jóni, a kilógó nagyméretű kis ajkak fejezik ki számomra hangsúlyosabban a női szépséget és minőséget. Természetesen nem ettől nő egy nő, nem ettől nő be egy nő. Ez csupán a magam esztétikai hozzáállása a Jóni jellegét tekintve. A műtéti beavatkozással nem értek egyet, ha csak nem arról van szó, hogy az egyik kisajak nagyon nagy a másikhoz képest, kétszerese vagy háromszorosa. Ez esetben is nagy körültekintés mellett komoly referenciával, műhibamentességgel rendelkező sebészt javasolnék. Gyakran a kisajak műtétek során előfordul, hogy a csikló és a hozzá kapcsolódó idegek megsérülnek. Érzéketlenné válik a csikló, ami egy súlyos hiba, egy durva megcsonkítás. A nőt szó szerint elvágták az orgazmustól egész életére. Ezzel kapcsolatban ajánlanék majd egy cikket, amit a videó alatti leírásban megtalálhatsz. Ezen kívül a videó alatti leírásban egy másik videót is megtalálhatsz, amit ajánlok figyelmedbe, és javaslom, hogy nézd meg. Ebben a videóban nem térek ki a cikk teljes tartalmára, ezért annyit javaslok, hogy olvasd el a videóhoz tartozó cikket is, ahol beszélek még a száj ajkairól, a különböző vegyi anyagokról, a popsi plasztikájáról, ráncfelvarrásról, botoxról és más anyagokról, eljárásokról, valamint a zsírleszívásról, a média és a divatipar által gyakran keltett társadalmi elvárások jelentős hatással vannak a nők testképére és önértékelésére, különösen a plasztikai beavatkozások kontextusában. A média által promotált szépségideálok, amelyek gyakran irreálisan tökéletes testképeket sugallnak, hozzájárulnak a nőkben a külsejükkel kapcsolatos elégedetlenség kialakulásához. A mai társadalomban a nők egyre nagyobb nyomásnak vannak kitéve a tökéletes külső elérésével kapcsolatban. A média, a divat és a szépségipar folyamatosan bombázza őket tökéletes testű és arcvonású modellekkel, színésznőkkel és influencerekkel. Ez a nyomás arra ösztönzi a nőket, hogy plasztikai beavatkozásokhoz folyamodjanak, hogy elérjék a társadalom által elvárt ideált. A média kulcs szerepet játszik a szépségideálok kialakításában és fenntartásában. A magazinok, reklámok, filmek és televíziós műsorok gyakran irreálisan tökéletes képet festenek a női testről, ami elérhetetlen a legtöbb nő számára. Ez a fajta ábrázolás önbizalomhiányhoz, testképzavarhoz és elégedetlenséghez vezethet a saját külsővel kapcsolatban. A divatbemutatókon és a divatlapokban szereplő modellek gyakran plasztikai műtéteken esnek át, hogy megfeleljenek a trendeknek. A nők gyakran nyomást érezhetnek a közvetlen környezetükből is, hogy drasztikusan változtassanak külsejükön. Ez a fajta nyomás különösen erősen hathat azon nőkre, akik a nyilvánosság előtt szerepelnek, vagy akik olyan területen dolgoznak, ahol a külső megjelenés elengedhetetlen a karrier szempontjából. Fontos, hogy a nők tudatossá váljanak a média, a divat és a társadalom által rájuk nehezedő, kényszerítő hatásokkal kapcsolatban. Önelfogadásuk, önszeretetük, önképük egészségesen fejlődjön és alakuljon. Képesek legyenek felelős, tiszta döntést hozni, hogy a műtéti beavatkozásokat vállalják-e, vagy egyéb kevésbé káros módszereket és önismereti lehetőségeket választanak.
Az elvárásoknak való megfelelés kényszere túlzott terhet helyez az egyénre, ami által a lelki állapota hanyatlásnak indul. A társadalomban nem létező, de a divattrendek által erőszakkal diktált és ideálisnak tartott kép nem is létezik valójában. Aki hajlamos a megfelelésre és kényszerképzeteket táplál önmagával kapcsolatban, azt beszippantja mindez és elrugaszkodik a valóságtól, amivel árt a testi, lelki, szellemi állapotának és egyensúlyának. Ezen műtétek olykor hasznosak és indokoltak, olykor kárt okoznak. Az egyensúly, a tudatosság, a körültekintés, a többszintű átláthatóság sokat segíthet abban, hogy megállapíthassuk, tényleg szükség van rájuk, vagy elvetendőek adott esetben. Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen fénnyel telő a napod, ölellek. És most folytatnám a történetet. Volt egy olyan vendégem, aki egyrészt volt nálam tanfolyamon is, tehát megtanulta a tantra és a lingam masszást, másrészt eljött ugye tantra és jóni masszázsra. És megmasszíroztam, és a masszázs végén beszélgettünk, és szóba került, hogy implantátumok, mellplasztika és ezek a témák. És akkor kérdezte, hogy ő szerint, vagy én szerintem a melle plasztikázva van. Csodálkoztam, hogy nincs plasztikázva a melled egyáltalán. Azt mondja, de igen, plasztikázva van. Ez érdekes volt, úgyhogy még egy kicsit beszélgettünk a témáról, és elmondta, hogy ő neki 2 sóoldatos implantátum van behelyezve a mellébe, és tulajdonképpen se a masszázs alatt, se amikor a mellet masszíroztam, vagy a mellhez hozzáértem, egyáltalán nem éreztem sem az implantátumot, sem azt, hogy nem a természetes melle van. És varratokat sem lehetett látni. Tehát, hogy oké, ha megemeled a mellet, akkor nagyon bent alul egy kis, nagyon picike kis heget találhatsz, vagy pedig itt a hónaj körül is találhatsz hegeket, de őnála nem vettem ezt észre. Igaz, hogy nem is nézem ezeket konkrétan, hogy nem vizsgálom át, de őnála nem lehetett észrevenni. Úgyhogy nagyon érdekes volt számomra az ő melle, mert hogy teljesen természetes volt a hatása is, az esése, az alakja teljesen a természetesnek felelt meg. Úgyhogy ez egy kellemes csalódás volt, egy kellemes tapasztalás volt, egy kellemes élmény volt a számomra. Azon kívül, hogy ugye meséltem, hogy láttam olyan melleket, ahol nagyon durva, akár fél centis. Oké, először vörös a heg, de aztán amikor elhalványul, akkor is ezek a kelátos, begyulladt, heges, plastikai vágások, ezek számomra nem szépek. Tehát akkor lehet, hogy jobb lett volna már, hogyha hagyta volna egy kicsit a természetes esettségében, vagy a természetes méretében a mellett a hölgy. De hát nem vagyunk egyformák, úgyhogy elfogadok mindent, fogadjunk el mindent, mindenki a saját testével azt kezd, amit szeretne. Úgyhogy ebben ne szóljunk bele, lehet véleményünk, de ez mindenkinek a saját dolga. Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen fénnyel telő a napod, ölellek!